apa mindjárt jön. És hát ekkor fogunk dögleni. Hát ezt a kortyálni. Most pedig, ha nem döglünk meg, akkor azért fogunk megdögleni. Mert az a kocsi jön, lefröcskol minket ezzel a kecsivel, és akkor így lesz velünk. Na, minden az van, mint a anyám. Mindjárt lejön a fa. De felrugok szerintem odáig, hogy leszakadjon egy ág. Hát igen, technikai problémák. Nagyon nagy technikai problémák, akkor az Zolik már ment, ez halt érdekel, érdekes. Jó, nem kék kocsi, túléljük, és hát akkor, na nézzük. Ez kérem szépen olyan, mint a budai zsákkaja. Betonfalba az. Nem lehet berúgni, aztán gondolom, hogy olyan kukú termesztés is. Marihuana, nem tudom képzelni, van. Marihuana. Emlékszel arra a csávóra, akinek múltkor köszöntem, és nagyon magas? Az itt lakik. Marihuana termesztés, meggyanúsítom. Hát ezek be. Ugorjunk már be a várba. Arra, mondtam, hogy le fog fröcskölni. És hát... Na tehát, viszont van egy kis probléma. Az csirkearcú szorítfúgyó megállt, úgyhogy szívás lesz. Apa még nem jössz el, rendszínűen. Csúszik az egész talaj, de ezek milyen lágyolók hallom. Ezért amikor királynő hallom. A becsúszások néha. Vakondijesztő a kerítésen, nagyon értelmes dolog. Csak a vakondok úgy szokták. Egyáltalán mondtam, hogy az IKEA égős fákja boccuc. Már volt. Akkor radiátor, kondenzátor, azt nem tudom, hol van most. Ventilátor. Télen nem tudom, minek kell, de na, kérlek szépen. Akkor. Viszont vannak új termékcsaládok az IKEA-nál, ami előszeretettel lehet alkalmas pár ember számára. Ez például a fürdés helyett tökéletes nátor. Megrázod, fejedre borul a fa, igaz, hogy mondjuk kifagy belőle a minden, de mondjuk azért úgy jó. Ez mondom, ez ilyen. Na tehát, meg kell fürdenem, mert basszus, nagyon van. Ezt nem tudom, annál ilyen. Itt vannak a villanyosnokok. Ezekre gondolom, hogy patkányokat raknak, és akkor az a visszasípol, vagy nem tudom. Azt tudok ott beszedni a ház, ugye jön a hurikán, ez a szedés, a fürödjünk le. Anyára! Nem szólok bele. Tehát, fáj a kezem. Ott jön Vali néni, ha jól látom. Nagyon hozzám az. Hoppá. Na tehát, valószínűleg ebbe a házban ki vannak rakva az üvegei. Biztos van ilyen torpedó csirke lakhat, ilyen így a házba is. Torpedó csirke aktivál, kitörés. És akkor így bezör így az ablakot. Ezekkel felül hajókat bombáz, torpedó csirke. Ja, és tényleg, itt látható a Balaton folyó. Vonulnak egészen végig az egész tengeren. Belefolyik az Atlanti óceánba, de majd valami lesz vele. Megisszák a patkányt, nem tudom. Hát tényleg kutya. Szia, Brúvika, ne haragudj, ha készülve, én téplet ki onnan. Hú, véres csontja, az egy kupak.
Kérsz fürdőt te is? Jaj, nem szereti a fürdőt, de drága vagy. Lexi, jaj, de szarabul. Én lucskos hallom. Szia, Brúi, holnap adok szemet. Jó. Nem, jó adok meg. Preadok. Ha! És jön le! Ott kell nyomni! Itt kell úgy felfedezése is. Ott mennek a rohammentők, biztos anyukát nézik, gombák tével a hóba. Melyik hülye rakta rá? Hülye volna tényleg. De akár, hogy mutassuk ezt a kondenzátor hűanyagszabot, amin páncélszekrény van. Biztos abban ott tartja a cigét. Aztán ne. Na de hogy ez már nem állt, ez jeges volt. Ez a ványmosó. Szia, Elsarázi! Ott hagytad a te könyvet, há! Ezt otthon is hagytam volna. Ne dobáljál el! Oda se raktam semmit, ahol! Ez meg fog ölni rá. Elsarázi. Hoppá, elázik a zsebbe. Nem baj! Jézusom, magátok! Láthatatlan szellempatkány van alatta belül. Milyen faj? Látod, valami patkány rágáztam bele. Meg a patkány. Hát igen. Ötlevi patkányok vannak, és nem hittél nekem. Hát tudod! Egyébként mennyi az esély annak, hogy ez a bokorban darazsak vannak? 100%. Sziasztok! Hát egyik se csípes névhez.